Nem szeretném húzni az időt felesleges sorok prédikálásával, de annyit muszáj, hogy elmondjak, hogy ez a videó, vagyis ebben a videóban nem az észszerű magyarázat a lényeg, és az sem lényeg, hogy szerintem melyik videó igaz és melyik kamu. Nem, ez a videó nem erről szól. Ez a videó a para élményről szól, és azt, hogy melyik videó igaz és melyik kamu, azt már nem nekem, hanem nektek kell eldöntenetek, de persze az is lehet, hogy egyetlen egy kamu videó sincs a sorban. Jó szórakozást a videókhoz, kezdjünk mondjuk egy gyengébb videóval. A szellemvadászat az egy elég ritka, és nyugodt szíven mondhatom, hogy egy elég izgalmas hobbi. Ezzel az állításommal szerintem a képelátható kolléga is egyetértene, ugyanis ő és a csapata, ha tehetik, akkor szabadidejükben az erdőket és az elhagyatott helyeket járják, kamerákkal is minden más eszközzel felszerelve, azért, hogy hát a szerencséjük lesz, és sikerül valami nem mindennapit rögzíteniük. Szerintem azt még ők sem gondolták, hogy akkor érik el a pályafutásuk egyik csúcspontját, amikor még ők sem számítottak rá, ugyanis ebben a videóban minden úgy történik, ahogy az lenni szokott, összepakolják a cuccaikat, autóba ülnek és elindulnak, hogy felfedezzenek valami újat, amit eddig még a nézők sem láttak. Azonban a legváratlanabb pillanatban történik meg az, amire már olyan régóta vártak. Orada birisi mi vardı, bana mı öyle geldi? Abi o neydi? Öne gitti, dur az öne doğru. Çıkalım mı? Nasıl bakalım ayağına. Dur, ışıkları da çıkartmadım ben daha önce. Az bir saniye. Nereye gitti Cemo? Ya ben mi yanlış gördüm? Ama bir şey vardı orada. Ben de bir şey gördüğüm gibi son anda sanki böyle Aynen son. gölge sandım. Dikkat et. Daha ışıkları çıkartmadık ya. Abi burada olması gerek. Baksana. Nereye gidecek? Buraya doğru insan çıkamaz ki. Tisztára, mint egy horrorfilmben, viszont ez nem egy horrorfilm, hanem mondhatjuk, hogy ez a kőkemény valóság, hisz egy amatőr felvételről beszélünk. Ami sokat elárul, hogy a két fickó ahelyett, hogy azonnal kiszállt volna, hogy megnézze, hogy mi az, ahelyett azonnal előre gurultak a kocsival, mert azt hitték, hogy az a valaki az út szélén átszaladt a másik oldalra, és bujkál előlük. Ez viszont a horror dramaturgia szempontjából egyáltalán nem előnyös, ami szerintem azt jelenti, hogy ők ezt a felvételt egyáltalán nem szervezték meg, hisz ha ez a felvétel megszervezett lenne, akkor azonnal ki kellett volna szállniuk a kocsiból, azonnal akkor, amikor meglátták az út szélén álló alakot. Ehelyett ők inkább előre gurultak, ezzel csökkentve a nézőkben a félelem érzését. Ráadásul ebben a videóban a srácok több mint 40 percen keresztül keresik az út szélén álló illetőt, azonban sikertelenül, mert a nyomát sem találják. Szerintetek mit vagy kit látunk a videóban? Egy túlvilági, egy másik dimenzióból származó vetületet látunk, vagy az egész csak egy bazi nagy átverés? A válasz a szemetek előtt van. Az alábbi fickót Casey Dusternek hívják, és ő általában legalábbis a TikTok profilja főként halászattal foglalkozik. Casey szenvedélye a halászat, és ha lehet, akkor minden szabadidejét a tó mellett vagy a befagyott tavon tölti. Ezúttal viszont más cél lebeg a szeme előtt, mégpedig az, hogy bemutassa barátjának, Astonnak, valamint a követőinek azt a helyet, amit a gyerekkorában mindig félt, mert akárhányszor csak járt azon a bizonyos helyen, mindig vagy valami rossz történt, vagy csak egyszerűen rossz érzések kavarogtak benne. So, I want to take everybody back here. A place I knew about when I was a kid. Haven't been able to find it since. But let me tell you, it's an eerie place. I got to show everybody this now that I found it again. Brought my buddy Ashton with me. Thank you for that. You're welcome. But, moon.
I get a bad feeling every time I come in here. Why'd you have to come here on a full moon night? I don't know. Goodness. So we should be coming up on it here pretty quickly. Oh yeah, look There it is. Look at that. I'm telling you, some bad stuff happened back here. All right. Casey. I gotta take you and Casey. show you this place. Casey. Yeah. Look at this. Look at this. Why is the tire swing moving in this tree? Casey. Probably the wind. Just drive by it. A ház felé egy szerpentinen keresztül vezet az út, és a ház tényleg olyan, mint amiről Casey is beszélt. Tisztára olyan, mintha ezt a képet egy horrorfilmből vágták volna ki, és miután a ház mellé érnek, elkezdődnek a furcsaságok. Még aztán is felhívja rá a figyelmet, hogy a gumihinta az magától mozog, de erre csak egy megnyugtató válasz érkezik Casey felől. Azt mondja, hogy ez biztos csak a szél. Ezek után, amikor egyre közelebb és közelebb kerülnek a házhoz, valami olyan történik, amire még ők sem számítottak. Dude, this is an eerie place, man. There's some bad stuff happened back here in the 70s. Some bad juju here. Yeah, hold on. Casey, go back. Go back. Huh. There was somebody standing in that window. Shut up. I seen something in the window, Casey. Really? There was something in the window. Give me that light. All right. Amikor a két barát az autóban ülve elhalad a ház mellett, olyan, mintha valaki egy kapusznis pulcsiban állna az ablakban, és itt nagyon jól látható a különbség, mert itt még jól láthatóan van valami az ablakban, de a következő pillanatban már nem látunk semmit és senkit. Dude, there was somebody standing right here, or a shadow or something standing. Dude, is that blood on that mattress? All right, come on. Oh, want to check it out? Go ahead and go first, bro. Oh shit, go, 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 get out of here. Hurry up, dude. A felvétel szerintem magáért beszél, valaki vagy valami biztos, hogy volt a házban és a házon kívül is, hisz ne felejtsük el a magától mozgó hintát sem. És hát ez a horrorház nem csak kívülről olyan, mint egy filmben, hanem ha megközelítjük és belépünk az ajtaján, akkor talán mi magunk is egy kicsit egy horrorfilmben érezhetjük magunkat. Go, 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 get out of here. A következő videót még ha akartam volna, sem tudtam volna kihagyni ebből az összeállításból, ugyanis mind TikTokon és YouTube-on is elég nagy népszerűségnek örvend, és ez pont kapóra jött, ugyanis azt megszokhattátok, minden ilyen sorozatban mutatok egy felvételt, ami arról a bizonyos lényformáról szól. Ez most sem lesz másképp, ugyanis egy tinédzser srác, Rodriguez, meg szerette volna mutatni a barátjainak és a nézőknek is, hogy milyen menő kis bázist építettek a haverjával az erdőkellős közepén. Hey guys, I just wanted to show you guys my cool base that I made a while ago with my cousin. It's really nice. See, we got the entrance all fenced off. Got this thing, I don't know what it is. Oh. Well, that stinks. But yeah, we got some chairs. What was that? Is that a cow? What is that? Oh, frick! A sajnos nem egy tehén, hanem látszólag az a lényforma, akiről már nagyon sok legenda kering az interneten, és még ha nem is tökéletes minőségben látjuk a lényt, attól még szerintem nagyon jól kivehető, hogy kiről, vagyis akarom mondani, miről van szó. Ebben a TikTok videóban egy 2 gyermekes apuka, Alex arról beszél, hogy
egész idáig pénzügyi gondokkal küzdött, és ez kihatással volt a gyermekei és az ő életére is. Azonban ez most megváltozott, ugyanis örökölt egy házat, ahová 2 kislányával be tudnak költözni, és így legalább ezentúl már nem kell albéletre költeni. Let me start by saying that, over this past year and a half, I've been struggling like a lot of people. It was already difficult, being a single father. I've got 2 daughters. One's a toddler, the other's a teenager. Now I own a house. I inherited a house. A beköltözés meg is történik. Alex videóra veszi a beköltözés minden pillanatát, örömét, azonban a belépés követően a tükörben feltűnik egy fekete alak, akinek nem kellett volna ott lennie, és nem csak egy ruhafogasról van szó, ugyanis pár másodperc múlva egyértelmű, hogy abban a sarokban csak egy barna szekrény van. Ezek után a házból különféle furcsaságok kerülnek elő, tárgyak, könyvek, rajzok, jegyzetek, amelyek mindenféle okkult dolgokhoz vezetnek, valamint előkerül egy arc nélküli baba is, amely folyamatosan más-más helyen bukkan fel a házban. Ez a baba valószínű, hogy Alex nagymamájáé volt, azért a nagymamáé, akitől a házat is örökölte, de Alex nem tudja, hogy mit is gondoljon a nagymamájáról azok után, amiket talált és olvasott a jegyzetei között, mert ő egyáltalán nem így ismerte meg. Okay, I just heard a loud bang out here. It's the middle of the night. Sounded like it was coming from the kitchen. Hello? Oh, shit. Hello? Is there somebody here? Is there somebody fucking here? A helyzet másnap tovább fokozódik, Alex még ha nem is bánja, hogy örökölt egy házat, viszont az elmondása szerint az ilyen történések után elgondolkozik, és elkezdi átértékelni a helyzetet, hogy ilyen áron vajon megéri-e. I'm out here in my living room again, which is right by where that chair moved the other night, and I don't know, there's just been like scary shit going on around that. What was that? Oh shit! Oh no. Egy fekete alak bukkan elő az egyik szekrény mögül, ugyanaz az alak, aki a beköltözés első napján is megjelent a tükörben. Alex azt hitte, hogy ezzel a történet elérte a csúcspontját, és ennél már nem lehet rosszabb. Azonban egy hét múlva Alex egy újabb videóval jelentkezik a TikTok profilján. So I just captured something else on tape. While I was actually taking the tape, I did not notice it at all, but you go ahead and take a look at it and tell me what you think. Okay, I just heard a really loud noise coming up here from the same place where all the other stuff has been going on. Like something was dragging across the floor. Turn on the lights, like everybody says. Okay, come on. I know I heard something. I don't know. Let's see, I don't know. I don't fucking know. There's nothing here. Turn on this light down here. Egy arc látható a videó egyik másodpercében, aki feltűnően hasonlít a nagymamára, legalábbis a fiatalkori képek alapján. Lehetséges, hogy a nagymama csak beszélni szeretne az unokájával, vagy valamit tovább szeretne neki adni, valamit el szeretne neki mondani, valamit, amit az unokájának mindenképp tudnia kellene? Hát igen, lehetséges, pláne azok után, ami a következő napok egyikén történt. Okay, I am up here where all the different, scary activity has happened, and I'm hearing what sounds like somebody walk around on the floorboards. As I'm up here, I can feel, the pressure of steps landing around me. I don't really know what's going on. It just seems pretty fucking crazy to me. I don't know. This is not what I signed up for when I got this house. Oh, shit! Fuck! Come on. Come on, what was that? Holy shit. Holy shit. Is there somebody in here, or was that actually my fucking grandmother? Oh my god. Holy shit. Oh. Alex annyira megijedt attól, amit látott, hogy azonnal elesett, majd amint felállt, azonnal megpróbálta kideríteni, hogy vajon mit vagy kit látott, de senkit sem talált. Alex viszont hiszi és tudja is, hogy a képen látható fehér árnyék az nem más, mint a nagymamájának a szelleme, ezért egy médiumot is felkeresett, hogy kiderítse, hogy vajon mit szeretne tudatni vele elhunyt nagymamája. A kérdés már csak az, hogy Alex valóban igazat mond?
Vagy csak egy izgalmas szellemsorozatot készít napról napra a TikTok felhasználóinak? A válasz szerintem egyértelmű, és ezek a képek és videók szerintem magukért beszélnek. Az alábbi intézmény a Molly Stark szanatórium, amely először 1929-ben nyílt meg a tuberkulózisban szenvedő betegek számára. A szanatórium teljes befogadó képessége 150 ember volt, és akkoriban ez országos szinten is előkelő eredménynek számított. Sok pénzt fektettek akkoriban a szanatórium felépítésére, hisz az intézményhez tartozott még egy gyermekkórház, az ápolók számára külön létesítmény volt fenntartva, ráadásul az épületnek még saját áramellátása is volt. Ebben a videóban Chris ezt a szanatóriumot járja körbe, azért, mert nagyon kíváncsi rá, hogy vajon igaz-e, amit elmondanak erről a helyről. Az a hír járja, hogy a Molly Stark az ország egyik legfélelmetesebb elhagyatott helyei közé tartozik, de nem is igazából a szellemek miatt, hanem a szanatórium alatt található pincerendszer miatt, amely még önmagában is elég félelmetes, pláne akkor, ha mindezt egyedül járjuk körbe. Chris először nem a pincerendszert, hanem az épületet járja körbe, és ha bár igaz, hogy nem tapasztal semmi ijesztőt, viszont azt érzi, mintha nem lenne egyedül az épületben, mert folyamatosan lépéseket hall a felső emeletről. Chris nem ijed meg a saját árnyékától, ezért ha már itt van és ha már több száz kilométert utazott, ezért úgy dönt, hogy a szanatórium pincerendszerét is körbejárja, ami kétségkívül az egyik legfélelmetesebb része az intézménynek. These tunnels are creepy as fuck. Okay, I heard something. I definitely heard something that time. A furcsa hangok után, amelyek habár nem hallhatóak olyan jól, viszont az egyértelmű, hogy a hangok tényleg távolról jönnek, és nem csak Chris szerette volna felverni a para élményt. Okay, I heard something. I definitely heard something that time. Ezek után Chris folytatja útját, és addig megy, amíg egy kereszteződéshez ér, amikor nem hall, hanem lát valami árnyékot, viszont azt mondja, hogy ezt a kamera már nem vette fel. Majd tovább megy egyenesen, amikor a következő történik. What is that? Yo, do you see that shit? Yo. What the f? Yo. What? Yo, what the f? That is crazy. There's somebody down here. Olyan, mintha egy férfi sétálna egy fehér pulóverben az alagút vége felé. Viszont amikor Chris megmutatja az alagút végét, akkor az látszik, hogy az alagút vége az be van falazva. Ami azt jelenti, hogy bárki is legyen az, aki az alagút vége felé sétált, egyszerűen csak úgy eltűnt, mint a kámfor. Szerintetek egy már rég elhunyt beteget látunk a videóban, aki nem tud elszakadni az intézmény folyosóitól, vagy csak valamilyen szerkesztési munka van a háttérben? A választ, mint mindig, most is rátok bízom. A bal oldalt látható fickó David, aki a YouTube csatornáján főként szellemjárt a helyeket, jár körbe, van, hogy fiával, de van, hogy az egyik haverjával, hát mikor még ők ér rá. David YouTube csatornáját azért szeretik, és sokan azért is gondolják azt, hogy egy hiteles szellemvadászról van szó, hisz ha bár van olyan videója, ami tényleg para, viszont van olyan videója is, amiben csak várunk, és ha bár a dramaturgia megkövetelné, ennek ellenére sem történik semmi. Can you play the piano again? We know you're here. Viszont nem csak olyan videók vannak David csatornáján, ahol nem történik semmi, hanem van, hogy őt is meglátogatja a szerencse, és sikerül valamit lencsévégre kapni. Ebben a videóban egy templom mellett parkolnak le, majd azt látják, hogy olyan, mintha valaki egy gyertyát égetne a templomban. Is it a candle? I can't tell if it's a candle.
I really don't want to get out. It looks like it's a candle. I don't want to get out. Nobody's supposed to be here. There's no cars here. No. We gotta get over there like that. Come on. I don't know. Dale. Dude, it's a candle. Oh, snap. Oh, God! Oh, What the hell was that? no. Dude. A gondnok szerint ebben az időben, még ha úgy is tűnik, hogy volt valaki a templomban, hisz ezeket a képsorokat látva egyértelmű, viszont a gondnok szerint szinte lehetetlen, hogy ekkor bárki is lett volna az épületben, hisz a templomba csak a takarítónő jár, ő is csak egy héten egyszer, a nappali órákban. A gondnok még azt is elmondta, hogy a templom már réges-rég nem üzemel, mert a hívők furcsa dolgokat tapasztaltak az épületben, ezért a miséket egy másik templomba helyezték át. Davidet nem hagyja nyugodni az ügy, ezért hosszas levelezés után engedélyt kap, hogy amikor csak szeretne, körbenézhet a templomban, és mindezt videóra is veheti. So we know you're here, and we're respectful of you. Just talk to us. There's something that you want to tell us, I guess, right? So why are you here? Egyértelmű, hogy az, amit látunk, az nem csak a fény és az árnyékok játéka, mert valaki tényleg elsuhant az ajtóban, és a következő percekben talán választ is kapunk rá, hogy vajon ki lehetett az. Come on. I mean, do something. Come on, do something. You know you want to do something? Come on. We here, we waiting. You got a whole crowd watching you, bro. Come on, do something. Show yourself. Do something. A két fickóval több furcsaság is történik a következő pár percben, például lépéseket hallanak közvetlen maguk mögött, ezért inkább úgy döntenek, hogy mára ennyi elég volt, és inkább elhúzzák a csíkot, nem kockáztatnak semmit. Majd egyszer csak valamit rögzít a kamera. Ez valami hihetetlen. Valaki ugyanott ül a padban, leghátul, mint ahol korábban a két fickó egyike is ült, és kérdezgette a templomban uralkodó szellemet. Szerintem ez a kép, ez a részlet magáért beszél. Úgy látom, hogy helyes döntést hoztak akkor, amikor a miséket egy másik templomba helyezték át. A következő szerintem nagyon érdekes videóról nincs túl sok információm, annyit lehet tudni, hogy egy nő azt hallotta, ahogy a férje hazajött a kocsmából, majd elkezdett valakivel a nappaliban beszélgetni. Legalábbis a feleség azt hitte, hogy a férje és az egyik haverja beszélgetnek a nappaliban, de később rájött, hogy a nem túl józan férje csak egyedül érkezett haza. No, I don't want that dream. I just want to live in a family dream. Why you always going to be my ears? Why? Because you're the one. What do you mean the one? One of nine. Listen, man, it's from you. That's all. Because you're the person when you mean to. Why me then? You like I drink beer and they drink this and smoking weed and sitting there with you? Yes.
You won. That's why I chose you. Why me? You're the best one. Leave me alone, man. Come on, give me a chair. Leave me alone, that's all. No. Leave me alone, man. Leave me alone. I want to go, man. I want to go. A férfi két teljesen különböző hangszínen beszél a nappaliban. Már csak az a kérdés, hogy ez vajon biológiailag lehetséges-e. Lehetséges-e az, hogy valaki ilyen szinten meg tudja változtatni a hangját, ilyen mértékben? Tudomásom szerint biológiailag ez nem lehetséges. De akkor ez csak valami hangszerkesztés következménye, vagy valami teljesen más, valami természetfeletti áll a dolog hátterében. A döntés a tiétek. Mindig is kíváncsi voltam, hogy vajon a mezőgazdaságban dolgozók, akik nem csak nappal, hanem van, hogy hajnalkig dolgoznak a nagy semmi közepén, vajon milyen helyzetekkel, furcsa eseményekkel találkoztak, amit ha bárkinek elmondtak, akkor senki sem hitte el. Ebben a videóban egy kicsit betekinthetünk a hajnalkig húzódó földművelésbe, és valamibe, amit lehet, hogyha elmondanánk a barátainknak, hát lehet, hogy lennének páran, akik megkérdőjeleznék a beszámolónk igazságtartalmát. Egy görnyet valószínűsíthető, hogy öregasszony sétál át a mezőn egy bottal a kezében hajnali 3-kor. Ez így önmagában még talán nappal nem is lenne furcsa, viszont éjszaka már más a helyzet. Mit keres egy öreg néni távol a várostól, távol a falutól, éjszaka egy mező közepén, és jól láthatóan nem érdekli, hogy egy nagy gép közeledik felé, ő csak halad előre, mintha semmi sem érdekelné. Lehet, hogy csak egy beteg öregasszonyról van szó, akinek fogalma sincs, hogy hol és merre csatangol, vagy valami egészen más, valami egészen rémisztő dolog van a látottak mögött. Az alábbi srác Rafi főleg zenéléssel foglalkozik a TikTok profilján, és ez azért is fontos, mert általában az ilyen egyszerű embereknek semmi érdeke, hogy kamu videót töltsenek fel a TikTok profilukra. Szóval a hitelesség az mindig a pozitív oldalra dől, ha egy ilyen átlagos srác készíti az adott felvételt. Rafi úgy dönt, hogy ezúttal nem csak a zene témájába, hanem egyéb érdekes témákba is beleszagol, ezért úgy dönt, hogy egy elhagyatott házat jár körbe, hát ha sikerül majd valami érdekeset is megmutatni a nézőinek. Hát történt is valami olyan, amire még Rafi sem volt felkészülve. Okay, it's pretty spooky in here. It's gutted. It's all gutted. The fuck is that noise? Something weird noise, man. I don't know what I'm hearing. What the fuck is... Hello? Dude. Oh my god! No! Egy szinte üres szobában, fekete ruhában áll valaki a sarokban a fal felé fordulva. Amit érdemes megfigyelni, az Rafi hangszíne, ugyanis ő lehet, hogy poénból szerette volna bejárni az elhagyatott házat, de amint meglátta a sarokban álló fekete alakot, azonnal a komolyabb hangszínére vált, és ráköszön a sarokban álló valakire. Hello? Dude. Szerintem még Rafi sem gondolta, hogy egy ilyen élményben lesz része, és kétségtelen, hogy ezúttal kivételesen nem egy szellemről van szó, hanem egy szerintem fiatal srácról, aki egy üres szobában ácsorog. Már csak az a kérdés, hogy miért tesz ilyet valaki? Mit célból ácsorog valaki egy üres szobában több órán, vagy akár napokon keresztül? Bármi is legyen a helyes válasz erre a kérdésre, ezt már nektek kell megválaszolnotok, és választ keresni a képkockákban.
A következő felvételt egy ház biztonsági kamerája rögzítette még 2014-ben. Előjáróban talán annyit mondanék, hogy személy szerint fogalmam sincs, hogy mi látható a felvételen. Ez a videó azért szerepel az utolsó helyen, mert tökéletesen szemlélteti a világunkat. Vannak dolgok, amelyek hétköznapinak tűnnek, viszont hogyha jobban átrágjuk a helyzetet, akkor rájövünk, hogy fogalmunk sincs róla, hogy vajon mi lehet az, mert egyik megoldásba sem illeszkedik. És még mielőtt bárki a mezei nyúl megoldásához nyúlna, annak azt ajánlom, hogy nézze meg újra a felvételt, mert a megoldás az sokkal összetettebb és szerintem sokkal rémisztőbb, mint az elsőre látszik. Ha úgy érzed, hogy tovább szeretnéd folytatni az ehhez hasonló videók nézését, akkor a sarokba kattintva több ilyen videót is találsz. Én köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet, további szép jó napot, de inkább szerintem estét mindenkinek. Sziasztok!